Az egyetlen Isten és az élet célja. Képzelj el egy sor nehéz követ, amelyek egymásnak dőlnek. Ha minden kő a mögötte lévőre támaszkodik, és a mögötte lévő is egy másikra támaszkodik, az összes kő el fog dőlni. Ahhoz, hogy mind talpon maradjon, a sor végén lennie kell valaminek, ami nem támaszkodik semmire. Valaminek, ami elég erős ahhoz, hogy mindent megtartson. Valaminek, ami önmagában áll, és nem függ semmi mástól. A világegyetemben minden olyan, mint ezek a kövek. Ahogyan minden kő más kövekre támaszkodik, hogy állva maradjon, az univerzumban mindennek sok más dologra van szüksége puszta létezéséhez. Te a levegőtől, a víztől és az ételtől függsz. Az étel a földtől, az esőtől és a naptól függ. A nap a fizikai törvényektől függ. Bárhová nézel, egy dolog több más dologtól függ. A tudomány nagyon jól leírja ezeket a kapcsolatokat. Elmondja nekünk, hogyan függ egyik dolog a másiktól. De nem magyarázza meg, hogy miért áll az egész kősor egyáltalán. Nem válaszol arra a kérdésre, mi elég erős ahhoz, hogy mindent megtartson. Ahhoz, hogy ezt megértsük, túl kell tekintenünk a függő dolgok láncolatán. Lennie kell egy lénynek, aki mindent megtart, de nem támaszkodik és nem függ semmi mástól. Azt a lényt, aki minden dolgot megtart, de akit semmi más nem tart, nevezzük mindenható Istennek. Az élet célja tehát a mindenható Isten teremtett minket és mindent körülöttünk. Ha körülnézünk, látjuk, hogy mindennek világos célja van. A nap felmelegíti a földet és vizet emel az égbe, felhőket képezve. A szél mozgatja a felhőket. A felhőkből hulló eső növekedésre serkenti a növényeket. A növények és az állatok élelmet biztosítanak az emberek számára. Az univerzumban semmi sem tűnik véletlenszerűnek vagy céltalannak. Ha még az élettelen dolgoknak is van céljuk, felmerül egy logikus kérdés. Miért teremtette a mindenható Isten az emberi lényeket, akik egyértelműen a legmagasabb szintű intelligenciával és tudatossággal rendelkeznek? Hogy válaszoljon erre a kérdésre? Isten prófétákat küldött, hogy eljuttassák üzenetét az emberiséghez. Ádám, Noé, Ábrahám, Mózes, Dávid, Salamon, Jézus és János prófétáktól kezdve, egészen a végső küldöttig, Mohamed prófétáig, béke legyen mindannyiukkal, minden próféta ugyanazzal a világos üzenettel érkezett. Isten azért teremtette az emberi lényeket, hogy imádják őt és engedelmeskedjenek neki. És ez a világi élet egy folyamatos próbatétel Isten iránti engedelmességünkről. Minden tettünket, szavunkat, gondolatunkat és szándékunkat angyalok jegyzik fel. A halál pillanata az, amikor a vizsga véget ér, és az eredmények feltárulnak. Azok, akik a mindenható Istenbe vetett hittel éltek, és jó cselekedeteket hajtottak végre, örök sikert érnek el a paradicsomban. Azok, akik hitetlenek voltak és elutasították a mindenható Istent, örök büntetést szenvednek el a pokol tüzében. Honnan ismerjük az igazságot? Honnan tudjuk, hogy a próféták eljöttek? Isteni könyveket hagytak hátra, amelyeket Istentől kaptak. Minden isteni könyv megmásítottá vált az idők során, kivéve a Szent Kuránt, amely tökéletesen megőrződött mind a mai napig. Több mint 1400 év elteltével is. De honnan tudjuk, hogy a Kurán valóban a mindenható Istentől származik? Gondoljuk végig Isten szükségszerű tulajdonságait. Kezdet és vég nélkülinek kell lennie. Ha elkezdett volna létezni, akkor függött volna valamitől, ami létezésre bírta őt. Így nem lehet az a lény, aki nem függ semmi mástól. Ha megszűnne létezni, akkor nem lehetne az a lény, akitől minden más függ. Mert az ő vége azt jelenteni, hogy minden más is véget ér. Tehát Istennek nincs kezdete, és nincs vége. Egynek kell lennie. Ha két alkotó lenne, az egyik akarata korlátozná a másik hatalmát, és egy korlátozott lény nem lehet Isten. Például, ha az egyik alkotó azt akarná, hogy felkeljen a nap, a másik pedig azt, hogy lenyugodjon, csak az egyik járhatna sikerrel. Az, amelyik kudarcot val, tehetetlen,
és egy tehetetlen lény nem lehet az az Isten, akitől minden függ. És végül semmilyen módon nem hasonlíthat a teremtésére. Ha így tenne, akkor függő lenne, akár csak ők. És nem lehetne az a lény, akitől mindenki függ. Most kérdezd meg magadtól, az emberek által imádott összes Isten közül melyik felel meg ezeknek a logikai kritériumoknak? Ez az az Isten, aki a Szent Kurant küldte el. A 112. fejezetben Allah azt mondja, mondd, ő Allah, az egy. Allah a független, nem nemzet és nem nemzetett. És nincs neki egyetlen egyenlője sem. Egy Isten. Nincs szüksége semmire. Mindennek neki van szüksége rá. Örökkévaló. Nincs fia, nincs apja, teljesen különbözik a teremtéstől. Nincs társa, nincs egyenlője. A Kurán pontosan olyannak írja le Istent, amilyennek a logika szerint lennie kell. Ez nem véletlen. Ez bizonyíték arra, hogy a Szent Kurán valóban az univerzum teremtője, a mindenható Allah által küldött könyv, a meghívás. Ezért meghívunk téged az iszlámra. Az igaz Isten imádatára, aki megteremtette az egeket, a földet és mindent, ami létezik. Hogy belépjesz iszlámba, csak mondd ki őszintén, tanúsítom, hogy nincs más imádatra méltó Isten, csak Allah, és tanúsítom, hogy Mohamed Allah küldötte. Ashhadu en alla ilaha illa wa ashhadu anna Muhammeden Rasulullah. Ha tévedünk, veszítesz 3 percet. Ha igazunk van, mindent elveszítesz a véget nem érő túlvilágon azzal, hogy elsétálsz. Az örök boldogság kapuja tárva nyitva áll. Belépsz rajta?